Sétamélyből a városban. Na, mit találtál? Gyere! Nem ugrász. Ajjaj. Jön egy másik kutyus. Úgy ki is kerültük a kutyát. Milyen gyönyörű vagy. De tudja nagyon vagy, mint a Totó, az is így húz egyfolytába. Na, menjél, gyere. Várj. Várj, ha nem jön semmi, akkor... Na. Gyere, menjünk. Na, hol vagy? Kerülj meg! Úgy. Na már 1 perc, 1 másodpercre vagyunk. Jó van. Szépségem, mélyből? Nem. Nem húzol, főleg a kukához nem. Megdöntöm. Milyen gyönyörű. Gyönyörűségem. Na. Szerintem úgy a videóból úgy. Ül? Méből? Ül? Ül. Na, ennyi a videó.